A következő műsor megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Tavaszi megújulás a Pepco-ban. Egy kis divatos változással én is újjászületek. A trendek folyamatosan változnak. Pont ahogy én is. Lehetek laza, máskor romantikus, vagy éppen sportos. Divat, ahogy én szeretem. Különleges tavaszi kollekció a Pepco-ban csupán 2500 forinttól. Pepco, árak, amelyekbe beleszerettem. A Piktől a Pakkig, a Ripstől a Ropszig, a Slussztól a Passzig. Itt a fájdalom és gyulladás csökkentő Apranax Dológél naproxénnel és hűsítő mentollal. Apranax Doló. Mozogni újra jó. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Éld át a jövőt a Kia elektromos modelljeivel. Akár 605 kilométeres hatótáv, lenyűgöző dizájn és kiemelkedő vezetési élmény. Várunk Kia márka kereskedéseinkben. Próbáld ki elektromos Kia EV3, EV6 és EV9 modelljeinket. Válaszd cégednek elektromos Kia modellt most állami támogatással, akár 10 millió forint alatt. Kia. Movement that inspires. Úgy imádlak, úgy is, hogy szinte sosem látlak. Nélkület már semmi támaszom nincs. Hálás vagyok, épséged igazi kincs. Tanuld meg szeretni a hátadat. A Milgamma N Light kapszulában található magas dózisú B-vitaminok segítenek regenerálni a sérült idegeket és kezelni a hátfájás okát. A benne lévő benfotiamin akár 5-ször jobban felszívódik, mint a B1 vitamin. Milgamma N Light kapszula. A hátfájás okát is kezeli, nem csak a tüneteket. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Gyakran fáradtnak, irritáltnak érzi a szemét. Occutane Sensitive Plus nedvesítő szemcsepp gyors enyhülést hoz érzékeny szemének. Keresse az Occutane Sensitive Plus szemcseppet 20% kedvezménnyel a Benu gyógyszertárakban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. Ha digitálisan előrelépsz, neked is lehet jobb. Próbáld ki otthoni szolgáltatásainkat a csúcskategóriás digitális élményért, most 30 napig kockázatmentesen. Ezt legkedvezőbben Magenta 1-ben teheted meg. Telekom. A körömgombát nehéz elrejteni, de a Kitonéllel kezelheti. A Kitonél megakadályozza a körömgomba növekedését és elpusztítja azt. Kitonél. Nem kell reszelni, elég csak kezelni. Márciusban akcióban a kulcspatikákban. A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Fejfájás. Segít az Apranax Doló. Ízületi fájdalom. Apranax Doló. Láz. Apranax Doló. Fogfájás. Apranax Doló. Menstruációs fájdalom. Apranax Doló. Gyorsan hat, és a hatása hosszan, akár 12 órán át tart. Apranax Doló. Fájdalomról ne legyen szó. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Csak őszintén. Hát jó. Neked miben segít, ha digitalizálsz? Egyszerűbb az élet. Adminisztráció. Mi azt csökkentettük vele. Segít dönteni. Jobban tudok fejlődni. Nekem a digitalizáció szintlépés. Az ügyfelekre fókuszálhatok. Profit. Ütésállóság. Lehet jobb. Az egész ország előrelép azzal, ha a cégek fejlődnek. Mi digitalizációs szakértőként támogatjuk őket. Ez az Országtuning. Telekom.
10:11 rövid hírek következnek az M1-en. A kereskedőknek meg kell érteniük, hogy a magyarokat nem lehet kifosztani. Ez volt a Krónika. A szerkesztő Pozsár Róbert, a hírszerkesztő Polyák Adrien és a technikai munkatársak Bényi Csaba, Sul Zoltán és Lajer Rita nevében is köszöni figyelmüket Besling Bettina és Bőti Attila. Kedves hallgatóink, a Kossuth Rádió délelőtt című műsora technikai problémák miatt később folytatódik, addig zenét hallhatnak majd itt a Kossuth Rádióban. Köszönjük megértésüket, viszont hallásra. Műsorajánlat. A hely. Minden hétköznap bevisszük a kulisszák mögé. Komárom szlovákiai oldalán bejártuk a hatalmas, 200 000 katonára tervezett erőd kazamattáit, laktanyáját, és végül megnéztük a parancsnoki kastélyt, amelynek erkélyéről Kossuth, Görgei, Klapka és még Ferenc József is szólt a katonákhoz. A hely. Riportműsor ma délelőtt 11 óra után a Kossuth Rádióban. Várja Önöket a műsorvezető Burkert Rudolf. Úgy tűnik, hogy Christoph Graupner kompozícióját, a kantáta tételét nem tudjuk teljes egészében meghallgatni, de még egyszer felhívom a figyelmüket, hogy ma este, tehát 19 óra 30 perctől a Zeneakadémia nagytermében a Concerto Budapest ad hangversenyt. Élőben közvetítjük, ezt talán nem hangsúlyoztam eléggé, és Arvid Engegård mellett olyan szólisták játszanak ezen a koncerten, mint Katzander Orsolya, Szilágyi Szabolcs, valamint Várjon Dénes, és már nagyon készülünk a Bartók Rádió napjára. Biztos vagyok benne, hogy sokan érdeklődnek az esemény után. 11 órától már látogathatják a programjainkat. Egy kóruskoncerttel kezdődik az eseménysorozat, és amit nem győzök hangsúlyozni az, hogy lesz kinyerma is 2 ízben, ami azt is jelenti, hogy ott a helyszínen fogjuk majd kiválasztani a hallgatókat, és nagyon értékes nyereményekkel gazdagodhatnak, úgyhogy várjuk Önöket holnap a Doknányi Ernő Zenei Központban. Igazság szerint meg is kérdezem, hogy hogyan vélekednek magáról a Doknányi Ernő Zenei Központról. Most már azért nagyon sokan voltak ott koncertet hallgatni, akár kamarát, akár nagyobb összeállítást, úgyhogy kíváncsi vagyok a véleményükre. A 0630 30 30 160-ra írhatnak SMS-t, akár koncertélményt is, vagy a muzsikáló délelőtt @radio.hu-ra e-mailt, és nem tudom elhallgatni a kedves hallgatóinktól, hogy pillanatnyilag sem a internet nem működik, sem pedig egyéb, úgyhogy nem tudom, hogy mivel fogjuk tudni folytatni a műsort. Én azt terveztem, hogy a játék következik, és köszöntöttem volna, vagy emlékeztünk volna egy karmesterre. Egyelőre azt várjuk, hogy mi fog történni a folytatásban, és várom a lehetséges verziókat. A holnapi koncertekkel kapcsolatban azért szeretnék Önöknek információt adni. Talán nem említettem, hogy pontosan milyen sorrendben következik micsoda. Ehhez nekem is segítséget kell igénybe vennem, hogy nehogy az legyen, hogy bármilyen időpontot rosszul mondok. A mediaclick.hu oldalon egyébként Önök is tudnak ez irányban tájékozódni. Hogyha beírják, hogy per Bartók, akkor általában ezek működnek, de valószínűleg tartom, hogy az internettel lesz a probléma, mert még a telefonomon keresztül sem tudom behívni a mediaclick.hu oldalt.
arra kíváncsi vagyok, hogy ha tudnak írni SMS-t vagy e-mailt, akkor ebből nyilván az e-mailt vélhetőleg nem fogom megkapni, de hogy az SMS működik-e, és az SMS falunkon látom-e a hozzászólásaikat, arra nagyon kíváncsi vagyok. Szép muzsikákat hallottunk eddig egyébként. Nem várt esemény, úgy néz ki, hogy valamennyit visszakaptunk abból a zenéből, amit elindítottunk, de folytatnom kell tovább, mert odakint mutatják, hogy ők sem tudják, hogy pillanatnyilag mi történik, dolgozunk a megoldáson, amiért egyébként elnézésüket kérjük. Mindig előfordul ilyesmi, ez talán az egyik rémálma akár egy műsorvezetőnek, akár egy hangmérnöknek, hogy egyszer csak valami olyasmi történik, amit nem tud kontrollálni. Szerintem már önök is voltak ilyen helyzetben. Hallhattak már a mai napon egyébként az előzővel együtt 5 interjút. Szó esett arról, hogy ma este a Műpában, holnap Pécset, vasárnap pedig Eszéken lép fel a Pannonfilharmonikusok, a 20-as évei közepén járó fiatal karmesterrel, Niccolò Umberto Foron vezényletével, Ludwig van Beethoven hegedűversenyének szólistája az első 2 koncerten Viktoria Mullová, Eszéken pedig Mira Foron, a karmester húga, aki 14 évesen debütált a zürichi Tonhalléban Mendelssohn hegedűversenyében. A második félidőben Piotr Csajkovszki 6. patetikus szimfóniáját játsza a zenekar, Niccolò Umberto Foron vezényletével tehát. Aztán szó esett arról is, hogy most vasárnap 18 órától a Bartók Béla Emlékházban lesz a zenebeszéd, a fellépők Zászkalicki András oboán játszik, Mohai Bálint fagotton, Szűcs Péter klarinéton, Benyus János kürtön, Imre Dániel lesz a zongorista, ezt talán még nem is említettem, Farkas Zoltán pedig a műsorvezető, Wolfgang Amadeus Mozart 452-es S-dur zongora ötöse a hallható mű, ami a zenebeszéd tárgya. Nem kaptam SMS-t, úgyhogy még az is lehet, hogy úgy beszélek a hallgatóinkhoz, hogy önök nem is hallják, hogy én éppenséggel mit mondok, és odakintről megerősítést kapok, de hallják. Igen. Jó, akkor mondanám, hogy folytassuk a műsort, de ez még korán sem biztos, hogy egyáltalán hogy fogunk tovább menni. Évfordulókról talán nem is esett szó. 1832-ben hunyt el Weimarban Johann Wolfgang von Goethe. Március 22-én 1832-ben, tehát egy holnapi évforduló ez. Azon is gondolkoztam, hogy az ő művészetéhez kapcsolva legyen-e a játékkérdés, de ezt aztán végül is elvetettem. 1930-ban, szintén holnapi évforduló New Yorkban Stephen Sondheim zeneszerző, szövegíró született, ő amerikai dalszerző, dalszövegíró volt, az amerikai zenész színház egyik legismertebb alakja, ritkán játsszuk a kompozícióit, és Angelo Badalamenti, amerikai komponista is március 22-én született, 1937-ben. Neki leginkább filmzenéit sugározhatnánk. Igen, nagyon szépen köszönöm, érkeznek a visszajelzések, halljuk a műsort, minden rendben lesz, szól a megerősítés, remek hír, mi is bízunk benne. És Andrew Lloyd Webber 1948. március 22-én született Londonban, ez is egy holnapi évforduló, tehát a Macskák című musicalt játsszuk, illetve készülünk a Madács Színházban az Operaház Fantomja című musical újbóli bemutatójára, új beálló is lesz, én már nagyon várom. Aztán van még egy évforduló, hogy Igor Stravinsky kártyajátékát 1936-ban írta, ebből készült a balett, ugye, és New Yorkban volt a bemutató 1937-ben, és Székely Mihály basszuson is gondolkoztam, hogy tőle játszunk ebbe valamit. Ő ugyanis 1963-ban hunyt el, március 22-én. Ő kétszeres Kossuth-díjas magyar operaénekes volt, kiváló művész.
Írja egyik kedves hallgatónk, hogy több fényt, mehr Licht, ugye idézte Johann Wolfgang von Goethe-t, nagyon félt a haláltól, és ezek voltak az utolsó szavai. És odakintről a kollégáim felmutatott ujjal jelzik, hogy ha minden igaz, akkor mehetünk tovább, de azóta egy kis bizonytalanságot látok az arcokon. Én azt kérem, hogy indítsuk el bármilyen zenét, és hogyha működik, majd utána mondom, hogy mit hallottunk. Ne várd a májust, kedvesem, öltöz fel jó, ha az utcára kilépsz, s ha fázol, bújj az ágyba velem. Dankó Rádió, a magyar zene rádiója. Eva Nagy-Peidl heißt diese Tänzerin heute. Eva ist Lehrerin für Deutsch und Musik im Lovasi Gymnasium in Veszprém, lebt aber in Vaslud und ist die Vorsitzende Kedves hallgatóink! Technikai okok miatt adásunk közvetítése megszakadt. A hiba elhárításáig szíves elnézésüket kérjük.
eine Frau und sie gründeten diese Gruppe und dann arbeiten mit dieser Gruppe 30 Jahre lang. Dieses Ehepaar, ja. Woher kamen Sie? Sie kamen aus Westbrem. Ja, Sie hatten einen sehr guten Ruf. Ja, das war eine sehr gute Gruppe. Ja, das war sehr wichtig, hier in diesem Nationalitätendorf nicht nur ungarische, sondern ungarndeutsche Tänze tanzen und sie waren sehr stolz darauf. Und sie arbeiten sehr hart, ungarndeutsche Tänze zu erlernen und dann natürlich unterrichten. Aber zu deiner Zeit waren Sie dann nicht mehr. Dein Gruppenleiter war Herr Freund, nicht? Ja, Tamás Freund. Und wir haben auch ungarndeutsche Tänze gelernt. Von ihm auch? Ja, also für ihn war das auch wichtig? Ja. Ist das noch Mode, dass man in der Familie auch tanzt? Ja, und sehr viele kommen und nehmen an verschiedenen Schwabenbällen teil und natürlich die Jugendlichen kommen auch und tanzen mit den Eltern, mit den älteren Generationen. Wie viele Generationen werden morgen Abend in dem Gala-Programm erfasst? In dem Gala-Programm 3 Generationen können wir jetzt sehen. Die erste Generation ist diese zwischen 50 und 60 und dann kommt eine zweite Generation. Sie sind jetzt zwischen 40, 50. Dann kommt die heutige Pergő Rosmarin Tanzgruppe, aber dort tanzen 14-Jährige, die hier in dieser Schule lernen und bis 30 oder 35. Also die Fortsetzung ist eigentlich gegeben. Ja. Unsere Erreichbarkeiten, unsere Telefonnummer 72 369 367. Die Adresse der Deutschen Republik. Kedves hallgatóink! Technikai okok miatt adásunk közvetítése megszakadt. A hiba elhárításáig szíves elnézésüket kérjük. Ezt a gólt. Nem tudom, egy a lényeg, hogy a jobb sarokban a labda és Magyarország válogatottja a 17. percben megszerzi a vezetést Szófiában. A jobb oldalról jár a szabadrúgás kicsit.
with me in the night. Come away with me and I will write you a song. Elnézést kérünk a műszaki hibáért. Nem sokára folytatjuk műsorunkat. A kis virág szirmához azonban odatapadt 2 hópehely. Elárult elő a csupasz világba. Napapó haragudni akart, de kinyílt a többi virág is, egy Csukásmese Rádió. Rádió egyfejűeknek.